Hello mindenkinek! Újabb videó Danival. Egy újabb DVD író, vagy olvasó. És hát elkezdett havazni. Hála az égnek. Megérkeztünk, mehet Dani. Az szép. Jó néz ki. Ez is egy DVD vacak. Orion? Yes! Ez igen. Ebben kisebb, ebben kevesebb ilyen vezérlő van, mint a másikban. Igen, ez Orion. Kispórolták benne az anyagot. Veszed? Persze. Ez most folyamatosan. Azt a kurva! Az igen. Nem autofókuszos, ez szar. Azt nem jöhet rá. Második kör. A izére a olcsó. Szép. Nem mehet. Hát ugye előző roncsolás az kb. Ez volt. Szép. Kicsit meghajlott. Egy természetes alak volt, amitől fogva megáll. Amitől fogva már megáll, és már mindjárt finomabb dolgokat lehet vele csinálni. Nem tudom, honnan látszik jól. Jó lesz az innen így. Baszki. Hát ez... A DVD-ket már sajnos nem fogja beolvasni. A DVD olvasó formáját szerintem már elvesztette. Én úgy érzékelem. Basszus. Hát ez kész. Ennek annyi. Nem tudom már mit tudnék még vele csinálni. Havazásba tök jó. Itt jön az izom. Szerintem arra ez igen. Ez lesz fedele. Így, ne? Jó van. Várjál. Volt egy kihíró része. Hát, tegyél még rá, a műanyag hál' Istennek meggyulladt. Még hogy nem. Van még benne pont annyi. Szóval nem látszik. Na de jó van, jó van. Igen, mondtuk ez, hogy a műanyag Műanyag az... meggyullad. Na talán, várjál még egy kicsit. Így szép. Na, adjam neki. Adjál neki. Ajjaj. Lángol a kő, bazd meg. Várjál, vedd le. Ennyi. Hát ez egy kicsit kaposra volt. Egy kis motor. Szerinted még él?